Ovo je jasen. Jasen, pošto nisam stručna da prepoznam. Znači, naše sunašce je jasen. A možda i mi prekrstimo kad budemo malo razmišljati. Dobro. Ovo sam mislim na brzaka. Nismo smisli imena. Ajde, polako sam, Ogi, pazi na Violetu. Ajde, Ogi, molim te sad predaj. A što imaš, sadila si, ti se već bacila sam. Ajde, Ogi. Ti si bacao uče. Ajde, onda sad ti pa ćeš dati onda Liliki. U redu. Ičana, još ovu zemljicu baci. Ajde, radite. Ovo je najkvalitetnija zemljica. Ide dole da to ne Meg még nől is, hogyha sokat locsoljuk, akkor vigyázzunk rá. Csillagfánkra. Igen. Hát azt mondtátok először, hogy csillag legyen a neve. Hát most már Maci legyen. Minden héten lehet más neve. Hát az, hogy ki a csoda jegyzinek. Nekem tetszett a csillagfa, úgyhogy. Ezt már meg is itta. Már meg is itta. Azért kell majd minden nap meglocsolni. Igen. Hogy magasan. Hogy jó magasan üljön, és Dobro, Nenadi sad ne dam bio, ali onako joj što je bilo dobro, ali teško da, tako da smo frapirani. Da, kad svi budu jednom, onda ćemo vidjeti dalje. I kad nesi se umorila, hoćeš drugi neko? Ajde. Ti još nisi, Andrija? Evo sad kad Lila završi, Lila, samo Ott vigyázni kell, nehogy rálépjenek a fára. Samo malo da streskam je ovu zemlju tamo. Aj sad. Ti malo Đole, pazi samo malo. Ajde, ko još nije, Andrej nije. Evo i Andrija će posle Darija, dobro? Ajde, dođi ti s ove strane. To ćemo da bacimo sa strane, to drvo ne ovo. Dobro, ima još puno zemljica. Pa sad danas samo jednom, kad budemo nešto još drugo sadili, sadit ćemo mi i sami nešto. Sad ste naučili kako se to radi i možete sami da sadite. I naterajte mamu i tatu da sadite zajedno sa njima. Boga mi na Pavliću, uglavnom u kućama živite, tako da ima u Nije valjda. Varno. Ali ovdje da se kupi, znaš što nije tako skupo, par mladi sadnica kupi. Ez csillagfok. Hát most már nem először csillagfa. Ez aranyszínű. Igen, aranyszínű. Bizony. Itt is kell a segítség, Bogi, gyertek fiúk, itt is kell segítség, gyertek, gyertek. Gyertek, itt is kell segítség. Szép fiú segítség. De jó kis. Aki fölvette a kesztyűt, az a legkomolyabb segítség. De ilyen kis kezetek van. Hol a kezetek? Még egy kicsi is belenőtök a kesztyűbe. Jó. Slobo, ovaj naš otočima puno slika. Igen. Ez a legnagyobb kesztyűs, azt mondja, ide nézzetek, ilyen kesztyűs kézzel válok veletek. Nincs az olyan? Igen, ide.